Problémák, amiket ha elkövetsz vállalkozásod vezetése során, akkor ideje változtatnod rajtuk. Nem tudod napra készen vállalkozásod eredményességét, alapvető pénzügyi állását. Ahhoz, hogy eredményesen vállalkozz, nem elég, ha csak a könyvelőd van tisztában a számokkal. Ha meglepetést okoz minden hónapban, hogy mennyi áfát kell befizetned, akkor ne a könyvelődet hibáztasd. Amikor nem vagy tisztában költségeiddel, könnyen megeshet, hogy elveszted a kontrollt felettük. Nem látod időben a problémákat, és nem tudsz elég gyorsan reagálni. A felelős döntéshozatalhoz elengedhetetlen, hogy napi szinten figyeld és rendezd pénzügyeid. Vezess be új szokásként, hogy legalább heti egyszer ránézel pénzügyi eredményességedre. Ha ez is sikerül, tedd napi szokássá ezt a tevékenységet. Ma már rengeteg szoftver áll rendelkezésedre, ami segít abban, hogy figyeld a költségeid és bevételeid. Ne feledd, a cél az, hogy mindig tudd, hol állsz. Így könnyebben tudsz tervezni, növekedni. Ne ess abba a hibába, hogy vakon vezeted vállalkozásod. Te hogyan tartod napra készen vállalkozásod pénzügyeit? Írd meg kommentbe, hogy milyen gyakran figyeled azokat. Ha segítségre lenne szükséged vállalkozásodban, keresd bátran, segítünk!